Okay, let's start. Can you pray? I will pray. Mennyi Atyánk, az Úr Jézus Krisztus által áldunk és magasztalunk téged, és köszönjük ezt a mai napot neked. Köszönjük, Urunk, hogy tanítasz bennünket ma is, kérünk, hogy légy velünk, és áld meg Bubut, ahogy tanít Jézus Krisztus nevéért. Amen. Amen. So last time we left in Proverbs 19. You might want to have a Bible actually. We are in a church, and this is why we want to read the Bible from time to time. You might. So Proverbs 19, verse 8. I will read it in the New King James translation, and then we'll look into a few words, because these words have, do you know, the semantic field, the concept of the semantic field? I'm not sure. Tehát Példabeszédek 19:18 or 19:8? 19:8. A szemantikáról, az a jelentéstan néhány alapfogalmáról, nyelvtanból lehet, hogy... It means that one word can be translated many different ways. Vagyis, hogy egy szót többféleképpen lehet fordítani. It's the same with pretty much all the words that we use. That's why we need to look into the context and the semantic field. So I will read that in English first. You will read in Hungarian. We'll compare the two translations. És aztán összevetted angolul, aztán magyarul is összevetjük a két fordítást. He who gets wisdom loves his own soul. He who keeps understanding will find good. Aki értelmet szerez, önmagát szereti, aki megőrzi tudását, megtalálja a jót. So we talked a little bit last time about loving your own soul. What does it mean to love your own soul? Legutóbb beszéltünk erről, hogy mit jelent az, hogyha valaki szereti önmagát, önnön lelkét. Well, because this was originally written in Hebrew. This is the way how Hebrews often wrote, especially poetry. Mivel ezt héberül írták, ezért a héberek gyakran ilyen vers formájában írtak. You find it in the book of Proverbs, but you also find it in all the Psalms. Ez megtalálható a Példabeszédek könyvében, meg a Zsoltárok könyvében is. Where the second line either explains the first line, or contradicts it, or adds to it, explains it. Ahol a második sor elmagyarázza, értelmezi az előtte lévő sort. And this is what we can see here, because the first line says, "He who gets wisdom loves his own soul." Mert így kezdődik, hogy aki értelmet szerez, önmagát szereti. And then the second line in the same verse basically repeats the same idea. He who keeps understanding finds good. És a második pedig ennek a értelmezése, aki megőrzi a tudását, megtalálja a jót. So loving your own soul has something to do with finding what is good for your soul. Vagyis önmagadat szeretni azt jelenti, hogy megtalálsz valami olyasmit, ami jó neked. But it also has something to do with finding what is good in general. De azt is jelenti, hogy megtalálni azt, ami jó általában véve. We want to accommodate what is good, and I know I'm talking in very general terms, but this is how we need to start. So accommodating what is good, looking for what is good, seeking what is good for our own souls. Keresni, kutatni, megtalálni, alkalmazkodni ahhoz, ami jó, az a jó önmagunknak. Just one note here, when you said loving your own soul in the Hungarian, yes. It says to love yourself. Yes, and it's also a good translation, because the Hebrew word soul, where do we find it for the first time in the Bible? Tehát a magyarban ugye az van az angolban, hogy aki szereti a saját lelkét, itt meg az van a magyarban, hogy aki önmagát szereti, azt mondja, ez egy jó fordítás. Hol találkozunk legelőször a lélekkel? It is when God takes a piece of dust, amikor Isten vesz egy maréknyi port, which is the dried out soil, ami a kiszáradt föld, pora, and he forms the body of Adam. És ebből megformálja Ádámnak a testét. And then he breathes in his spirit into this lifeless body.
És aztán az ő lelkét beleleheli ebbe az élettelen testbe. And this body, this dead body becomes a living body. És ez a halott test egy élő testé válik. A living being, human being. Egy élő emberi lény. And the Hebrew word for this living human being is nefesh. És a neve héberül ennek az élő lénynek az, hogy nefesh. And this is the word that we find here in verse 8, which sometimes is translated as soul, and sometimes it's translated as life, or sometimes it's translated as a man or human being. És ezért ezt a szót, hogy önmagát, vagy ezt a nefesh szót úgy fordítja, hogy lélek, úgy fordítja soul, what was this? Soul, being, human being. Igen, tehát hogy lélek, lény vagy ember. So we are souls. Mi lelkek vagyunk. This is why it's like a rabbit trail, but this is why we believe in the resurrection of the body. És ezért, bár ez egy mellékvágány lenne, de ezért hisszük a test föltámadását. Because then we will get our bodies back in a new, transformed, glorified form, and we'll become fully human again. Mert akkor fogjuk visszanyerni a mi saját testünket, akkor leszünk egy megdicsőült új testben, és akkor leszünk újra emberek. Anyway, here Emberek. in the Proverbs 19:8, it's about loving yourself. És itt a 19:8-ban azt olvassuk, hogy valakinek szeretnie önmagát. And to love yourself means to seek what is good for you. És szeretni önmagad azt jelenti, hogy keresni azt, ami jó neked. We don't really hate ourselves. Nem gyűlöljük önmagunkat igazából. Well, some people say, oh, I hate myself. Vannak emberek, akik azt mondják, hogy úgy utálom magam. Why do you say things like this? I hate myself. Miért mondunk ilyeneket, hogy gyűlölöm önmagam? Well, I don't look like I would like to look. Mert mondjuk nem úgy nézek, ahogy ki szeretnék nézni. Oh, I have failed this test again, and this is why I hate myself. Jaj, megbuktam ezen a vizsgán, ezért utálom önmagam. If it's a boy, he may say, oh, I wish I were like Andrew Tate. Ha egy fiú, akkor meg azt mondja, hogy bárcsak olyan lennék, mint Andrew Tate. You know who Andrew Tate is? Tudjátok ki az Andrew Tate? No, that's good. Aki nem, az jó. Don't waste your time on finding out who Andrew Tate is. Ne pazarolod az idődet arra, hogy megtudd, hogy ki az Andrew Tate. He pretends that he's like a real man. Azt tetteti, hogy ő egy igazi férfi. But he's a pathetic lost boy from Peter Pan. De valójában egy szánalmas, elveszett fiú a Pán Péter meséből. So if you love your own soul, you want something good for yourself. Ezért, ha szereted önmagadat, akkor valami jót akarsz magadnak. Maybe, perhaps you even want to become a good person. Talán még egyszer jó ember is akarsz lenni. Because this is the thing. Whom do we really admire? Mert erről van szó. Igazából kit csodálunk? Do we admire losers? A lúzereket csodáljuk? A veszteseket? Or do we admire heroes? Vagy a hősöket? Do we admire people who, because of their own laziness, lose everything? Azokat az embereket csodáljuk, akik a saját lustaságuk miatt mindent elvesztenek? Or do we admire people who, because of their wisdom and diligence and good character, conquer kingdoms? Vagy azokat az embereket csodáljuk, akik az ő saját szorgalmuk miatt, erőfeszítésük miatt országokat hódítanak meg. Slay dragons. Akik legyőzik a sárkányokat. Right? It's a hero that we admire. Ezek a hősök, akiket csodálunk. For us, he's some kind of an ideal. Olyas valaki, aki számunkra egy eszmény. And we want to become more like him. És egyre inkább olyanok akarunk lenni, mint ez a hős. Because we want other people to see the same kind of qualities as we admire or worship in our heroes. Mert olyan embereket keresünk, akiknek olyan kvalitásuk, olyan tulajdonságuk van, mint a hőseinknek. I have never been a woman. Soha nem voltam még nő. I need to confess. So I don't really know what kind of heroes women admire. Ezért nem tudom pontosan azt, hogy milyen hősöket csodálnak a nők. I hope for you it's not the Kardashians.
Remélem számotokra ezek nem a Kardashian lányok. Well, actually, the book of Proverbs has a lot to say about a woman that should be an object of admiration for other women. Bár egyébként pont a Példabeszédek könyve is leírja azt a nőt, aki csodálatra méltó. But anyway, if we love our own souls, we want something good for our own souls, for us. De ha szeretjük önmagunk lelkét, akkor valami jót akarunk magunknak. And some of this good is given to us. És ezen jó dolgok közül némelyeket megkapjuk. It's all the blessings that we receive from God. Azok az áldások, amelyeket Istentől kapunk. It's all the love that our parents bestow upon us. Mindaz a szeretet, amit a szüleink ránk ruháznak. They give us life itself. Életet adnak nekünk. They teach us what love is. Megtanítják, hogy mi a szeretet. They feed us. Etetnek. They change our diapers. Kicserélik a pelenkáinkat. They pay for our education. Kifizetik a tanítatásunkat. And sometimes they even take us to McDonald's. És néha még a Mac-be is elvisznek. They all do this because they love us, and because they love us, they want us to become something better than we already are. Mivel szeretnek bennünket, ezért teszik ezeket, és azt akarják, hogy jobbak legyünk annál, mint amik már vagyunk. So, we want to love our own souls, but well, how to do this? Ezért fontos, hogy és akarjuk szeretni önmagunkat, de a kérdés az, hogy hogyan csináljuk ezt. Because some people think that to love his or her own soul means to get this frog lips by the means of Botox injection. Mert van, aki azt gondolja, hogy úgy tudja önmagát szeretni, hogy ilyen békaszájat csináltat magának botox injekciókkal. And then they think, I look really good now. És azt gondolják, hogy én most már olyan gyönyörű vagyok. No, you don't. De nem. Because you don't look like a human being, you look like a frog. Azért mert nem úgy nézel ki, mint egy ember, hanem úgy nézel ki, mint egy béka. So, if we really want to love our own souls, if we really want to seek what is good for us, ezért, ha tényleg nagyon ha szeretjük a saját lelkünket, ha valóban jót akarunk magunknak, we need to get wisdom. We need to seek wisdom. Akkor bölcsességet kell keresnünk. And this is also an interesting word. In Hebrew it's leb. Érdekes ez a szó a héberben, így van, hogy leb. But it can be translated in many different ways. De sokféleképpen lehet fordítani. For example, Például, heart. Úgy is, hogy szív. Inclination. Úgy is lehet, hogy idomulás valamihez. Disposition. Diszpozíció, vagyis hozzáállás valamihez. Determination. Elszántság. Courage. Bátorság. Will. Akarat. Intention. Elszánás. There's an English test for you too. Attention. Figyelem. Consideration. Megfontolás. Reason. Értelem. Often we think about wisdom as something theoretical. Néha úgy gondolunk a bölcsességre, hogy ez valami elvont dolog. Like abstract knowledge. Egy absztrakt tudás. But the Hebrew word leb actually is much more than abstract knowledge. De a héberben ez a szó, hogy leb, ez egy sokkal több, mint egy absztrakt tudás. Of course, the knowledge, the information is also part of the wisdom. Nyilván a tudás, az információ az része a bölcsességnek. It takes a wise person to fly to Mars, right? Egy bölcsembernek, vagy valakinek kellően bölcsnek kell ahhoz legyen, hogy el tudjon menni a Marsra. Only Elon Musk can do this so far. Egyelőre ezt csak Elon Musk tudja megcsinálni. And to plan a mission to Mars, to build a space rocket, he needs first some information. Ahhoz, hogy egy rakétát tudjon tervezni, ahhoz, hogy el tudjon menni Marsra, ez kell először is információ. He needs to learn physics, mathematics, probably programming as well. Meg kell tanulni a fizikát, a matematikát, a programozást.
probably also something about biology, because human bodies will be affected by the space travel. Talán valamennyi biológiát is, mert az emberi testnek hatással van az űrutazás. So without theoretical knowledge, it's impossible to fly to Mars. Tehát nyilván elméleti tudás nélkül képtelenség elrepülni a Marsra. But we can have all the knowledge in the world. De milyen lehet a világ összes tudása? And because we all have smartphones and we have access to the internet, we have access to so much knowledge that we cannot even start to comprehend it. De mivel vannak okos telefonjaink és internethez tudunk csatlakozni, annyi tudásunk van, hogy fel se tudjuk fogni. Well, there are some exceptions, of course. Persze vannak kivételek. I used to be like a Boy Scout instructor. Én régen egy cserkész mester voltam. And there was this little boy, I think he was probably 12 years old. És volt egy kisfiú, aki kb. 12 éves volt. And he actually watched all the YouTube content. És megnézte az összes YouTube videókat. That was meant as a joke. Ez egy vicc volt. Wake up. Wake up. Ébredjetek fel. So we need some information, some theoretical knowledge. Tehát kell valamilyen tudás, kell valami elméleti tudás. But if you still remember all the ways how this Hebrew word can be translated, Illetve bölcsesség, és ahogy lehet fordítani ezt a héber szót, you see that wisdom is so much more than just theoretical knowledge. de most látjátok azt, hogy a bölcsesség sokkal több, mint elméleti tudás. Because it also includes doing something with the knowledge that we have. Mert része a bölcsességnek, hogy csinálsz valamit azzal a tudással, amit van. So first, acquiring knowledge. Először is megszerezni a tudást, Using the knowledge. használni a tudást. But how do we do this? How do we get from learning to doing? Hogy jutunk el a megtanulástól a megcselekvésig? It's usually the hardest part, right? Talán ez a legnehezebb rész, nem? I know, it's hard to learn to acquire the knowledge, but it's even harder to apply the knowledge. Tudom, hogy nehéz megszerezni a tudást, de sokkal nehezebb alkalmazni a tudást. We need to want to apply the knowledge. Mert akarnunk kell alkalmazni ezt a tudást. What is will? Mi az akarat? Like an internal motivation to do something? Yes, it includes the motivation, because motivation is the driving force. We talked some about desires, right? Igen, tehát persze, hogy a motivációs része, mert az, ami hajtja az egészet, és beszéltünk a vágyakról. But where do we get the proper motivation from? De honnan van a megfelelő indítatás, motiváció? Well, I think it's one of the main sources of motivation is our stories. Talán az egyik legjobb forrása az indítatásnak azok a történetek. Because as we read stories, we get motivated to become like the heroes that the stories tell us about. Ezek a történeteinket, amikor olvassuk, akkor egyre inkább motivál az, hogy olyanok legyünk, olyanokká váljunk, mint ezeknek a történeteknek a hősei. Do you remember how much of the Bible content are actually stories? Emlékeztek arra, hogy a Bibliának hány százaléka történet? It starts with a story, right? Egy történettel kezdődik, And it also ends with a story. és egy történettel végződik. This big, huge battle that will, wow. Egy nagy harc, egy nagy csata a végén. How much of the Bible content are stories? Mennyi része a Bibliának tehát a történet? Szerintetek? 90%? No, less. More or less half of the Bible content are stories. Körülbelül fele. But it's a lot. It's a long book. De ez sok, mert ez egy nagyon hosszú könyv. But the rest of the content is actually the interpretation of the stories. De a másik része a Bibliának pedig ezeknek a történeteknek a magyarázata. Or reflections upon the stories. Vagy elmélkedések ezeken a történeteken. So that we can read the stories, then we can reflect on the stories, and then we can maybe draw some conclusions from the stories. Hogy olvassuk a történeteket, értelmezzük azt, hogy aztán valamit tudjunk is vele kezdeni.
And maybe even think about how to apply some of the principles that we find in the stories into our own lives. És elgondolkodunk azon, hogy hogyan tudjuk esetleg, hogy hogyan tudjuk alkalmazni ezeket a történeteket, vagy azok értelmezését a mi életünkre. And they also, the meditations upon the stories in the Bible, they also teach us that we should not apply them, we should not always try to apply them like one to our own life. És azt is megtanuljuk a Bibliában, hogy ne alkalmazzuk egy az egyben, tehát ahogy ott van a mi életünkben. I don't know, maybe you have it like this, but in Poland, once a year there is a huge Comic-Con meeting in Poznań. Például nem tudom, hogy ezt ismeritek, vagy van-e itt ilyen, de évente egyszer Lengyelországban van egy Comic-Con konferencia, vagy összegyűlés. That's when people dress like Kung Fu Panda, for example. Amikor az emberek beöltöznek például Kung Fu Pandává. Or like Luke Skywalker. Vagy Luke Skywalkernek. Or some other figures from manga, sci-fi and other things like this. Vagy valami más szuperhősnek a manga vagy sci-fi világából. Well, the Bible doesn't call us to do this, pretend that we are somebody who we are actually not. A Biblia nem erre hív bennünket, hogy tettessük azt, hogy azok vagyunk, akik valójában nem vagyunk. When we are called to follow the example of Jesus, what does it mean for us? Amikor azt mondja a Biblia, hogy kövessük Jézus példáját, akkor ez mit jelent számunkra? It doesn't mean that we need to grow our hair long. Ez nem azt jelenti, hogy meg kell növesztenünk a hajunkat. It doesn't mean in the case of women that they need to have like the sex surgery and become a man. Ez nem azt jelenti a nők esetében, hogy egy ilyen nemi átoperáláson kell átesniük ahhoz, hogy férfivé lehessenek, hogy Jézushoz hasonlóvá váljanak. It doesn't mean that we all need to become carpenters. Nem kell mindenkinek ácsnak lennie. It's rather the qualities of his character that we want to acquire. Hanem sokkal inkább az ő karakterének, személyiségnek a minőségi vonásait akarjuk magunkévá tenni, hogy milyen ő. We want to become people that, for example, the Beatitudes from Matthew 5 are talking about. Olyan emberekké akarunk válni, mint amiben a Máté 5-ben a boldog mondások alapján leír az emberről. Anyway, so there's wisdom that we need if we really love our souls or ourselves, is this practical wisdom. Ez a bölcsesség tehát, amit meg kell szereznünk, ha szeretjük önmagunkat, akkor ez a gyakorlati bölcsesség. Yes, it includes the knowledge. Benne van a tudás. But it also includes courage or determination. De benne van a bátorság és az elszántság. What would be another nice synonym of courage and determination? Mi lett ennek a jó szinonimája, hogy bátorság és elszántság? Endurance. Kitartás. Right? We set on a track towards a certain goal, and we stay on the track even if we approach some or face some obstacles on the way. Vagyis egy útra ráállunk, és akkor is ott maradunk rajta, hogyha bármiféle akadály van előttünk. This is why Paul in the letter to Romans chapter 5 connects this courage, this endurance, this quality with hope. Ezért köti össze Pál apostol a Róma 5-ben ezt a bátorságot, ezt az elszántságot a reménnyel. You know, hope in the Bible is never like a passive, wishful thinking. A remény a Bibliában soha nem egy passzív, bárcsak meg lehetne, vagy bárcsak történne típusú érzelem. It's endurance, it's staying on the track. Hanem kitartás és a pályán maradni. In spite of the obstacles. A nehézségek, az akadályok ellenére is. And actually the Bible tells us that if we stay on the track in spite of the obstacles, all the obstacles that we overcome will strengthen our hope and endurance. És a pályán, ha ott maradunk, akkor valamennyi nehézség vagy akadály, ami előttünk van, egyre inkább meg fog erősíteni a kitartásban. Well, the interesting thing is that it also speaks about intention. So we are to be intentional. És beszél a szándékokról is. Nekünk szándék
vezérelt embereknek kell lennünk. This is part of being wise, being intentional. We want to know where we want to get or who we want to become. Ezt is jelenti többek között a bölcsesség, hogy van egy szándékunk, tudjuk, hogy hova akarunk eljutni, tudjuk, hogy mivé akarunk válni. In the letter to the Hebrews, the name of Esau is mentioned. A zsidókhoz írt levélben megemlítésre kerül Ézsau neve, And in many translations, he is called a wicked or godless person. és sok fordításban egy gonosz embernek, vagy rossz embernek említik. But the Greek word used to describe Esau there is bebelos, which means pointless. De a görög szó, ami ott van, what's the Greek word? Bebelos. Bebelos, ami azt jelenti, hogy egy céltalan ember volt. A pointless person is a person that doesn't have this quality of intentionality in his life. A céltalan ember az egy olyan ember, akinek nincs elszántság az ő életében. Life just happens to him. Az élet csak úgy történik vele. And he was called a pointless person because of what happened, how he treated his inheritance. És azért volt úgymond egy céltalan embert, mert ahogy viselkedett, ahogy kezelte az ő elsőszülöttségi jogát. He saw this bowl of purkled Látott egy tányér pörköltet, and said, "This looks yummy, és azt mondta, hogy ez nagyon fincsi, and I'm really hungry és én nagyon éhes vagyok. because I have not eaten for 15 minutes." Azért, mert már 15 perce nem ettem. And he sells his birthrights for a bowl of purkled. És eladja az elsőszülöttségi jogát egy tál pörköltért. So this is why he was babelous. This is why he was a pointless person, because there was no intentionality, no plans for the future in his life. Ezért volt ő egy babilosz, egy céltalan ember, mert nem volt jövőképe. Okay, let's go to the next word, Nézzük a következő szót. which is, so we are now in the second line of verse 8. Tehát most a Példabeszédek 19:8 második felét The nézzük. word understanding, Azt mondja, hogy tudás. what it actually means. Mit jelent eredetileg ez a szó, hogy tudás? Aki megőrzi tudását. Now, we often think that we understand Gyakran azt gondoljuk, hogy értünk dolgokat, and want to understand. és meg akarunk érteni. For example, a friend of ours did something stupid. Például az egyik barátunk csinált valami butaságot. What's our first reaction? Mi az első reakciónk? It's to explain why he did what he did, Az az, hogy megmagyarázzuk, hogy miért tette. right? amit Or tett. to explain something bad happened, our first reaction is to find the reasons for the bad thing. Vagy ha valami rossz dolog happened. történik, az első reakciónk, hogy megpróbáljuk megmagyarázni, hogy miért történt ez a rossz dolog. And for us, it's very easy to understand this or that, especially if we're talking about other people. És számunkra nagyon könnyű erről beszélni, amikor másokról van szó. You know, it's what in English is called connecting the dots. Ezt úgy hívják az angolban, hogy összekötni a pontokat. We have a few pieces of information and we think that we can conclude all the conclusions, draw all the conclusions from these few pieces of information. Azt gondoljuk, hogy csak azért, mert van néhány információ morzsánk, ezért ezek helyes értelmezése által a teljes képet megértjük. And this is why more often than not we jump to wrong conclusions. Ezért van az, hogy túl gyakran helytelen következtetésekre jutunk. I have no time to give any specific examples, but Nincs, next time. majd legközelebb adok erre konkrét példákat. Well, the Hebrew word that's translated here as understanding can also be translated as cleverness. Az a héber szó, amit itt tudásnak vagy értelemnek fordít, az úgy is lehet, hogy okosság, Insight, meglátás, but also competence and skill. de lehet úgy is fordítani, hogy készség és képesség. So again, this is really important that this word understanding is often translated as competence and skill. Ami nagyon érdekes, tehát, hogy ezt a szót, hogy tudást, ezt úgy is lehet fordítani, hogy készség és képesség. Well, we are born with some skills.
bizonyos képességekkel születünk meg a világban. These are natural skills. Ezek természetes And képességek. because we talked about these 3 skills, És mivel you will beszéltünk tell me erről a 3 what these 3 skills képességről, are ezért el tudjátok mondani ezt a 3 that we are born képességet, with. amivel születünk. Think about an infant, a newborn baby. What kind of skills can you see in the newborn baby? Milyen képességei vannak egy újszülött csecsemőnek? That's the skill of Ez a eating. eating or sucking, actually, because this is how babies eat, right? Igen, tehát ugye ez a szopás reflex, szopóreflex. They have no teeth, so they cannot chew the food. They need to suck the milk. Mivel nem tudnak, nincs foguk, nem tudják megrágni az ételt, ezért ugye szoptatás által szerzik meg a tejet. The other skill is, A másik, well, this is the skill of ez a grabbing. fogóreflex. Grabbing or grasping, right? No, grabbing is better. The baby wants to grab everything because this is how the baby learns the world around. A baba mindent meg akar fogni, mert így ismeri meg a körülötte lévő világot. And the third skill is, És a harmadik pedig, when you show, it's the same with dogs. úgy, mint a kutyákkal, Infants are not that different from dogs. tehát a csecsemők nem sokban különböznek a kutyáktól. You know, you take, for example, like a ball and show it to the dog or the baby and move. What will the baby do? Hogyha veszel egy labdát, akár egy kis kutyánál, vagy egy csecsemőnél, és így mozgatod, mit fog csinálni? Yeah, it will follow with Követni him fogja or her eyes. a Right? tekintetével. These are the 3 skills that we are born with. Ez az a 3 képesség, amivel mindenki, ez a 3 vele született képessége az embereknek. But that's good enough for babies. Ez elég jó a csecsemőknek, And yet, if you want to fly to the moon, de ha a holdra szeretnél eljutni, if you want to do what is good for us, for our own souls, ha azt akarod tenni, ami jó önmagadnak, ami jó a lelkednek, we need to acquire some additional skills and competences. akkor további képességeket és készségeket kell megszerezni. And this also means that we need to be intentional. Ami azt is jelenti, hogy nekünk elszántnak kell lennünk. It ezzel doesn't just kapcsolatban. happen to us. Ez nem csak úgy van, vagy történik velünk. And how to do this, we'll És talk hogy lehet ezt about csinálni? next time. Erről majd legközelebb fogunk beszélni. But remember, Ne you love felejtsétek. your soul, you Szeresd need to önmagadat. be intentional about loving your soul. Tehát ha szereted önmagad, akkor légy elszánt önmagaddal You need to kapcsolatban. find out what actually is good for your own soul, Keresd meg, hogy mi az, ami jó neked, where you can find it, és hogy hol találod meg, and how you can find it, hogy tudod megtalálni, and how you can preserve it. és hogy tudod ezt megtartani. That's enough for today. Ámen. Imádkozunk, mondjuk el a mi atyánkat. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség, mindörökké. Ámen. Amen.